megzajtanak írtak róla, mert mindegy, jó hangzik, és utána lefordította, és utána kontroll-szerkesztette, vagy lektorálta, és kiadta. Ezt végül csinálta, fantasztikus. Meg ők kényszerítettek, nem tudom, hogy évvel kellett volna kényszeríteni, hogy ezt lefordítsam. Köszönöm szépen. Hallatszik jól, amit mondok? Tehát köszönöm szépen, hogy eljöttek. János azért egy kicsit túloz. Nem volt ez annyira nagy teljesítmény és nagy feladat. Sokan megcsinálták már. Ez egy sikerkönyv. Franciaországban jelent meg először, ugye francia szerzőktől. És számos nyelvre, spanyolra, angolra, törökre, dél-koreaira lefordították. Most egyetlen gondolatot szeretnék bevezetőként, meg ha megengedik, néhány szóban megköszönném a közreműködőknek a szerepét, és utána tényleg átadnám azoknak a szót, akik sokkal jobban ismerik ezt a témát, és sokkal hivatottabbak arra, hogy beszéljenek róla, meg Ánszló professzor is, ővel együtt. Nos, azzal indítanék, hogy mi itt valamennyien és talán ebben az országban is, de talán máshol is, barátainkon, szeretteinken kívül talán a szabadság gondolatához ragaszkodunk legjobban. Ez az, ami összeköt bennünket, nem szeretjük a kényszert, nem szeretjük a vasáskodást, nem szeretjük, hogyha ránk akarnak erőltetni valamit. Ez egy más kérdés, hogy adott esetben mi is hasonló helyzetbe kerülünk, mi is elkövetjük ugyanezeket a hibákat, és tiltakozunk az ellen, hogy mások velük így viselkedjenek. Ami azonban a nagyobb baj az, hogy ha vannak, akiknek az a feladatuk, és azt az zászlót viselik a maguk fölött, hogy ők a szabadságot fogják képviselni, és a szabadságot fogják védeni, és nem így cselekednek, nem ezt teszik. Nos, én amikor felfedeztem ezt a könyvet, azért fedeztem fel talán, mert úgy éreztem, hogy ez a két szerző az, aki a legjobb és legteljesebb tükröt tartja azok elé, akik a szabadságot az zászlajukon viselik, és akik végül is nem igazán néznek tükörben, nem igazán ismerik a saját 300 éves történetüket, és nem igazán képesek az önkorrekcióra. Ez a könyv, ez egy óriási nagy tükör, egy óriási nagy tabló, nem csak a neoliberalizmus, hanem az egész liberalizmus történetéről. Szerintem. Nem igaz az, hogy ez egy aktivista mű lenne, amelyik harcra buzdítana akár a neoliberalizmus, akár a liberalizmus ellen, hanem belső fejlődését követi végig, elejétől végéig, természetesen a teljesség igénye nélkül, de az ellentmondásokra rámutatva. Úgyhogy ezért gondoltam azt, és ezért töltöttem el az életemből másfél évet azzal, hogy ezt lefordítsam. Remélem, hogy olvasható minőségben, és biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb a hazai liberálisok is rá fognak jönni arra, hogy ez egy jó tükör, amiben ha belenéznek, akkor elkerülhetik azokat a kudarcokat, amelyek közül a legutolsó éppen a múlt vasárnap Németországban érte őket, és amely ilyen Magyarországon is már közül vannak. Tehát ennyit szerettem volna csak magáról a könyvről bevezetőként mondani, hát természetesen a vita során, hogyha lesz, akkor szívesen hozzászólok még, és még szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy holnap lesz a Corvinus Egyetemen a Kutatók Éjszakája című hagyományos rendezvény, és ott a 2001-es teremben
este 7 órakor, de majd Szalai kijavít, hogyha rosszul mondom, este 7 órakor szegénység, gazdasági liberalizmus és eladósodás, mint cseréltem egy szót. Címmel lesz egy hasonló panelbeszélgetés, ahol Bolgarics Pál, egyetemi tanár, teológus, Vas Csaba, szintén azt hiszem egyetemi tanár, és jó magam is erről a kérdésről is fogunk beszélgetni, és ott talán lesz alkalmam bővebben is elmondani a véleményet. Még gyorsan csak annyit, hogy köszönöm és köszönet illeti a segítségért, az első pillanattól kezdve segített a Francia Intézet, az utolsó pillanatig, ezt nagyon köszönöm. Köszönet a bátyámnak, aki nagyon sokat segített, egzisztenciális kockázatot is vállalja, és nem csekély anyagi áldozattal. És még néhány nevet szeretnék megemlíteni. Bozsonyi Károly, a Református Egyetem oktatója, szociológus, Kis Endre, filozófus, Törösi István, a Kázmány Péter Katolikus Egyetemnek a oktatója szintén, aki a ordoliberalizmus kérdésében nagyon sokat segített. És végül a Rózsati Endre is tartotta bennem a lelket, amikor nagyon elszomorítottam. És hát nem utolsó sorban, és sőt, legelső sorban, hogy köszönjem meg az asztalnál ülő urak segítségét, Granasztóri úrét, Róna Péter úrét és Tőkicki László úrét, akik végig rajta tartották a szemüket a munkámon, és bátorítottak és segítettek, és elvállalták azt, hogy itt most elmondják a véleményüket a politikai. És hát Petlen János barátom, aki mindig, ha mondjuk, és kérem, akkor Jani mindig házhoz jön, úgyhogy most is házhoz jön, és át is adom neki a szót, és köszönöm. Én nyilván többség még nem olvastam a könyvet. Én úgy látom, hogy 3 részből áll, van benne egy elmélet-történeti fejezet több száz évre visszamenőleg, utána van egy 20. század első felét taglaló rész, amelyik a neoliberalizmus keletkezéséről szól, a 2 irányzatáról, és végül van egy mondjuk társadalmi filozófiai része, amelyik azt taglalja, hogy a neoliberalizmus rátelepedett az egész társadalomra, létrehozott egy új embertípus, úgy írja, azt írja, liberális szubjektumot, amely neki megfelel. És azt gondolom, hogy ezen fejezetek közül talán a közösséget talán az utóbbi érdekli, de nem vagyok benne biztos, hogy mindjárt arra beszélni akar. És én ennek kapcsán azt a kérdést tennék fel, hogy voltak éppen mi a tanár urak véleményének arról, hogy amit tulajdonképpen nem a kapitalizmust ellenzi ez a kép, amikor neoliberalizmus volt? Elnézést a hangról is pedig a fájlatokat próbálom. Én szerintem tényleg az utolsó rész bizonyos értelemben a fontosabb és a legfontosabb, ahol kiderül, hogy létrejött a tőke diktatúrája. Tehát egy olyan egyedülálló történet, egyedülálló szerkezet jött létre, ahol nem egy király, nem egy uralkodó, nem egy csoport, nem egy banda, hanem egy teljesen személytelen rendszer diktálja a létet, és annak minden formáját és megnyilvánulását. Nézetem szerint ez a könyvnek ez a része talán a legnagyobb alkotás az egész műben. Egy nagyon-nagyon fontos meglátás, és összességében helyes meglátás. Persze
azok, akik a marxizmuson nőttek fel, mondhatnák, hogy ez valahogy azért a tőkébe bele volt kórulva, hogy valami ilyesmi fog vele történni. De az, ami valójában megtörtént, mennyire volt előjárt a 19. század közepén, mennyire nem, ez egy viszonylag jelentetlen kérdés, de az, ami megtörtént, ami létrejött a tőkével kapcsolatban, ahogy az átalakította az élet minden felületét, kivétel nélkül minden felületét, az egy elképesztő és történelmileg teljesen egyedülálló esemény sorozat. Annál is inkább egyedülálló, mert nagyon gyorsan történt. Itt legfeljebb 35-40 évről beszélhetünk. Legfeljebb. Ami alatt ez ilyen markáns, domináns és erőszakos formában kialakult. Most egy kicsit a könyv további része, ahol ő taglalja, hogy ennek a fejleménynek, ez a fejleményhez hogyan viszonyul a liberalizmus, illetve pontosabban a liberalizmus különböző fajtái és formái, ez nagyon érdekes, jelentős részben vitatható. Tehát ez értékes, érdekes, erről vannak más elképzelések is az irodalomban. Ezt most én hagynám pillanatra, és egy másik irányba mozdulunk el. Nevezetesen arra, hogy ugye ők Hobbes-zal kezdenek, és onnan indulnak ki. Én ugye Angliában tanítok, és hát ez egy jellegzetes francia dolog, hogy a francia mondók eredetét általában Angliában fedezik fel, miközben az angolok ugyanazt a vádat, amit ő Hobbes-on szemben felállít, valamelyes más formában, de a hasonló ízzel, Descartes-nak tulajdonítják. Tehát ez úgy nagyon rendesen megvan, ez már régóta időgatása kérdésnek, ez teljesen rendes medelmet folyik ebben a könyvben. Az, amit egy kicsit hiányolok, egy kicsit nem egészen sikerült a könyvben, bár van rá próbálkozás, az annak a kidomborítása, hogy alapjában véve, ami itt történt velünk, európai, az erény alapú erkölcs elmélet összeomlása, és annak helyettesítése az érdek alapú erkölccsel. És ez részben a nacionalizmus és részben a nacionalizmus fűződő majdani liberalizmusnak a műve. Eltűnik Isten, eltűnik a hit, eltűnik a vallás, és eltűnik az erényekre alapozott erkölcs világ. Helyette jön egy olyan világ, amely az érdekekről, az ösztönökről, az ember állítólagos antropológiai mi voltáról, de semmiféleképpen sem egy arisztoteleszi vagy akvinói Szent Tamási abszolút erény világára épít. Ne? És szerintem ennek a drámai változásnak, a drámai törésnek, talán az európai történelem legnagyobb törését most fizetjük a hazára. Ennek a gyümölcse most élet be. Az erények pusztulásának a gyümölcse. Van egy pár kérdésem, de azt mondom, hogy most ez bevezetőnek jó, én fölírtam, azt már megpróbálom megkérdezni, ha lesz idő, de azt a fontosabb, hogy a másik két professzor is hozzá tudja szólni, hogy azt gondolkoztam azon, hogy majd amikor itt tudunk ennél a kerekasztalnál, hogy akkor lényegében hogyan lehet ennek a témához hozzáfogni, hiszen erre indul valóban a könyv felől, amely a
egy különleges vállalkozás, tényleg egy nagy igényű és rendkívül sűrű szöveg és vastag könyv, és nagyon sok minden van benne. Csatlakozom ahhoz, amit mondtál abból a szempontból, hogy itt valóban a könyv első fele az igazából véve egy történeti, filozófiai típusú fejtegetés, amely a maga logikáját követve azután eljut egy olyan részig, amely kapcsolódik ahhoz, ami a neoliberalizmusban tulajdonképpen a leginkább, hogy úgy mondjam, kiverte a biztosítékot, és ez a politikai dimenzió. Tehát ugye azért is van erről annyi szó, mert a politikának lett a része az, ami igazából véve izgalmas, és ami mindenkit foglalkoztat. Az ezt megelőző folyamat az, hogy tulajdonképpen a klasszikus liberalizmus hogyan ment át egy sajátos új liberalizmusba, és az új liberalizmus miért nem azonos a neoliberalizmussal. Ez valóban egy szűkebb kört érint, érdekel, ugyanakkor hát a dolognak a lényegéhez mindenképpen én azt hiszem, hogy hozzátartozik. De itt már tetten lehet érni szerintem egy problémát, vagy legalábbis számomra egy hiányérzetet jelent. Hozzáteszem, hogy én egy laikus vagyok, tehát én nem vagyok valamilyen fajta se olyan tudományágnak a művelője, sem olyan elmélyült szakértője a globál rezonnak, vagy a neoliberalizmusnak, aki hát autentikusan meg tudná ebben nyilvánulni. A magam laikus, hát hogy mondjam, probléma érzékenységével számomra az egy érdekes mozzanat, hogy a könyv sem koherensen, sem mondanám összefüggően a demokrácia problémát nem foglalkozik vele, miközben folyamatosan szó van arról, hogy a demokrácia az veszélybe kerül, illetve hogy a demokráciának a minősége megváltozik, illetve el is tűnik a legvégén, ugye ez a konklúzió, hogy eltűnik tulajdonképpen a liberális demokrácia. Itt már ez egy kérdés egyáltalán, hogy ezek szerint ő azt hiszi, hogy a demokrácia az liberális, ugye? Ez a legnagyobb kérdés. Ugye, tehát, mert a demokrácia nem liberális, az ennél sokkal összetettebb probléma, de itt látok egy sajátos gyengeséget, illetve szűklátókörűséget ebben a dologban, és nagyon érdekes ennek a kezdetét kimutatni a könyvben, ami látszólag valóban még nem a neoliberalizmus, hanem inkább a szerzőknek egy bizonyos, hogy úgy mondjam, összefüggéstelenségét jelzi számomra. Ez az a probléma, amit ők a civil társadalomról fejtegetnek, még a 40-50. Oldaltáján. Tehát ez még vastagon az elméleti és nem a politikai része van. De a civil társadalom problémája az egy nagyon érdekes probléma, elsősorban azért, mert ezt a kifejezést tulajdonképpen nem ismerte senki sem, nem is használta egészen a 80-as évekig, amikor lényegében a közép-kelet-európai átalakulásoknak mondanám egyik előhírnökeként elindult egy nagyon erős vita Csehországban, Csehszlovákiában, Lengyelországban, Magyarországon arról, hogy lényegében egy ellentársadalom alakult ki a hivatalos kommunista rendszerrel szemben, és hogy mik ennek a civil társadalomnak a jellemzői. Ezt követően indult el tulajdonképpen egy gondolkodás arról egyáltalán, hogy mit jelent a civil társadalom, és ez a dolog egy nagyon erős politikai töltést kapott, és ez a kifejezés csak ilyen módon, hogy mondjam, ezt követően lesz, miután ezt így körbejárta a tudomány, ezt követően ők ezt a kifejezést úgy használják, minthogyha ez majdnem az ókor óta jelen lett volna, holott ez ilyen értelemben nem létezett. Ez a Hégelben van. Hát, polgári társadalom, nem egészen más, nem a civil társadalom. Vagy a fordítóval lehet ezzel kapcsolatban politizálni, de ez mindenképpen az a civil társadalom, amit mi ismerünk, az tulajdonképpen egy rendkívül modern
konstrukció. Most nem is ez egy szemantikai probléma, de ennél sokkal fontosabb az, hogy ők a civil társadalom, mármint a szerzők, a civil társadalmat nem abból vezetik le, ami a szó gyökét jelenti, hogy tudnék egy olyan társadalom, amely a civiliszt, vagyis a polgár lényegében a civitas, vagyis a társadalom tagjává teszi. A civilizáció kifejezést is lehet erre használni, hiszen azt mondhatjuk, hogy a civilizáció, ha nem marxista értelemben az anyagi műveltséget értjük alatta, hanem azt, hogy egy olyan kulturális folyamatról van szó, amelyben a polgár, a társadalomnak a tagja, a demokrácia része lesz, akkor tulajdonképpen nyilvánvalóvá válik, hogy a szerzők ezt a részt teljesen figyelmen kívül hagyták. És azt a drámaiságot, amire te is utaltál, hogy tudni, a demokrácia sorsa az, ami ebben az egész filozófiai fejtegetésben egy kulcskérdés, és ami a politikai reakciókat és nagyon erős elutasítást mögött vannak, azt tudni, hogy az emberek a neoliberalizmussal szemben egyrészt a saját demokrácia és szabadságfelfogásukat látják veszélyeztetve, amikor ezt teoretikusan esetleg nem is tudják kifejezni, másrészt pedig a demokrácia kérdését azt lényegében körül kell ebben a könyvben járni, de ez nem következett be. Én nem akarok tovább menni ebben a vonatkozásban, hanem átadnám a szót a Lacinak, mert nyilván számtalan egyéb felvetés is van, csak ezt szerettem volna a könyv korlátainak a jelzéseként fölvetni. Ne ügyes az. Hát nézzék, itt már az előttem szólók sok mindent exponáltak. Én két dolgot próbálnék kiemelni, egy kicsit sarkítani, mert az igazi problémája tulajdonképpen a modernnek nevezett társadalmak változásainak az, hogy ugye a régi társadalmakban az érdek és az érték kettősségében működtek a változások és működtek a társadalmak. És tulajdonképpen a racionalizmus és a materializmus előretörésével az értékvilág széttörik, háttérbe szorul, és ahogy a professzor úr mondta, ugye kifejezetten csak az érdek válik fontossá. Na most ugye az első, a bevezető részben sajnálatos módon a szerzők nem egészen szentelnek figyelmet annak, amit persze jeleznek, hogy laknál még természetes, hogy a kötelességekből indulnak ki, mint az Isten által igazgatott világ következményességéből indulnak ki a gondolkodók és a gondolatok, és aztán szépen háttérbe szorul. Na most én erről nem szeretnék többet beszélni, mert eszmetörténetileg ez egy nagyon érdekes dolog, és nyilván engem mondjuk ez érdekelt volna, azzal együtt, hogy hihetetlenül sok szerzőt és nagyon sokféle gondolati mozzanatot felhoz a könyv. Az igazi problémám, amit itt az előttem szólók nem mondtak, és én azért ezt alapjába véve a modern társadalmakban is legfontosabbnak tartom, mégpedig egy jelző szerkezetben, az állam szerepének, és ha úgy tetszik, most legyünk egy kicsit aktualizálók, a nemzeti állam, vagyis a közösségi állam formájának a megjelenése, annak változásai, tehát az, ami a neoliberalizmusban legsúlyosabb, hogy egy korábban mindenek, persze az állam az mindig hatalmi intézmény volt, külső, belső védelem, rendfenntartás, egyebek, de a modern társadalmakban mondhatjuk ezt a kicsit, hogy is mondjam, anakronisztikus kifejezést, hogy az államokat, a társadalmak szolgáltató intézményé tették, és ez a szolgáltató intézmény abban a változásban, amit neoliberalizmusnak nevezünk,
többé nem a társadalmat szolgáló, hanem sokkal inkább a pénzügyi folyamatokat, a nagy tőkét szolgáló szervezetté válik. És ez a tragédiája tulajdonképpen mindannak, ami történik. Mert ugyanis nekem az a véleményem, és ezt ilyen egyszerűen fejezték ki már több száz éve is, hogy bocsánat, miért fontos az, és miért igazságos, vagy miért kívánatos az, hogy valakiknek a többszöröse gyűjjék össze, ami a megélhetésén és a megfelelő szintű megélhetésén túl van, míg másoknak nem jut semmi. És ez a sarkítás a neoliberalizmus következtében igen erőteljesen újra megjelenik, mert bocsánat, hol bukott meg a klasszikus liberalizmus? Akkor, amikor a hatékonyság kultusz jegyébe, ugye ennek mint egy kifejeződése volt a futószalagrendszer, óriási termelékenységet értek el, csak nem fizették meg az embereket. Az első gazdasági világválság ezt a tragédiát hozta, és sok minden másnak ez a következménye. És nem tanultak ebből semmit. Tehát magyarán arról nem szól a neoliberális közbeszéd, hogy tulajdonképpen miért olyan fontos, hogy egy olyan helyzet jöjjön létre, amikor az emberek többségénél egyszerűen a minimális szintű megélhetési összefüggések elsikkadnak. És én úgy gondolom, hogy ebből a szempontból az államnak van fontos szerepe, nem a mindenható államnak, de az államnak, mint amely a közösség szolgálja, és az államot alkotó minden embernek érdekvédelmi őre kellene, hogy legyen, de nem az, ez a neoliberalizmus tragédiája szerintem, illetve annak a világnak a tragédiája, amelyik a neoliberalizmusba csúszott bele. Én mégis van a kérdés, hogy nem a kapitalizmust ellenzi ez a könyv. Hogyha meggondoljuk, szerintem ez egy, vagy másik fogalmazva, hogy mennyiben különbözik ez egy szélső baloldali ideológiától, amikor már olvastunk, mondjuk egy Marcuse-től. Az én olvasatomban ez a könyv azt ellenzi, ami létrejött. Ami a kapitalizmus kétségtelenül egy formája, de nem feltétlenül ez a kapitalizmus egyetlen lehetséges formája. Tehát ő, az én olvasatomban legalábbis nem igazán foglalkozik a kapitalizmus általános problematikájával, ő azzal foglalkozik, amit valóban, amit látjuk azért. Hogy azért néhány dolgot beemlítsek az elhangzottakkal kapcsolatban. Ellenzi a versenyt. Igen, de azt is egy sajátos módon ellenzi. Ugye, tehát ugye a modern kapitalizmus, a jelenlegi kapitalizmus, ami nem az egyik problémája az, hogy csak egy számot mondjuk az OECD szerint az OECD országok hatékonysága évente olyan 2,7-2,9%-kal nő. Na most ez azt jelenti, hogy ceteris paribus ezeknek a társadalmaknak 2,7-2,9%-kal többet kell fogyasztaniuk ahhoz, hogy a foglalkoztatás és minden más azon a szinten megmaradjon, mert egyébként automatikusan ugye megtörténik, amit látunk, csökken a foglalkoztatás, és bekerülünk egy spirálba. Tehát van itt egy olyan tényező, ami függetlenül attól, amikor leírnak, hogy nagyon komoly reál tényező, nevezetesen az, hogy a tudomány és a technológia előhaladásával a hatékonyság motorja már önjáróvá vált. És ezt az önjáró hatékonysági motor nem tudjuk visszacsatolni a társadalom tényleges igényeihez és körülményekhez. Ez egy nagyon izgalmas politikai feladat, ami úgy ott van, és egyes tudósok, írók, szerzők ezzel valamelyet foglalkoznak, de még tényleges politikai agenda, kihívás, stb. Ez alapján senki sem foglalkozik. Ami a demokráciát kérdését illeti, legalábbis az én olvasatomban ő elég meredeken mondja,
hogy a liberalizmus és a demokrácia összeegyezhetetlen. Kész. És ezzel el is köszön a demokrácia további Szabad egy megjegyzés, hogy Igen. azért, azon, több helyütt is szó van erről, de végül is azt hiszem azon az alapon mondja ezt, hogy a liberalizmus a népszuverenitást akarja korlátozni. És ő valami olyasmit tekint demokráciának ennél súlyosabb a helyzet. Ő ezt azon az alapon mondja, hogy Margaret Thatcher idézem, hogy a liberalizmus eszméjében, legalábbis bizonyos fajtáinak az eszmevilágában, mint ahogy Thatcher asszony mondta, there is the individual, there is no society. Van az egyén, a társadalom nem létezik, olyan nincs, hogy társadalom. Na most ez a fogalom egyszerűen nem foglalkozik valójában a 19. századi német szociológiából alakult ki és vették át elsősorban az amerikai és az osztrák. Ennek alapján aztán alakult az osztrák-amerikai gazdaság, a haját irányzatoknak a lényeg. Na most, ha ez a gondolat, hogy a társadalom nem létezik, csak az egyén létezik, ugye egy kőbe vésett alapaxiomája a liberalizmusnak, akkor nyilvánvaló, hogy teljesen értelmetlen a demokráciával erről kontaktúkkal részletesebben foglalkozni. Amit ő civil society, civil társadalomnak nevez, az én olvasatomban, ebben nem vagyok biztos, mert azt hiszem egyetértek, nem vagyok biztos. Amit ő ezen kért, az a görög cicerói Seneca és sztoikus felfogás, aminek az erkölcsi lényege és alapja a kölcsönösség. Na most itt van egy olyan teljesen alap, még a kereszténységet is megelőző erkölcsi alapzat, a kölcsönösség fogalma, mint az igazságosság alapja. Ugye Arisztotelész az 5. könyv, a Nikomachos etikának az 5. könyvében foglalkozik a csereérték és a használati érték közötti különbséggel és a kettő közötti átjárhatósággal. És neki az izgatja, és nagyon izgatja, ez érezhető, lehet érezni a szövegből, hogy mitől igazságos egy csere. Mert az, hogy az emberek között létrejön egy csere, az egy nagyon tiszteletre méltó, természetes, egészséges és humán dolog. De valahogy ennek a cserének igazságosnak kell lenni. És ebből aztán alakul ki, és fejlődik nagyon nagyjá keresztény, középkori keresztény gondolkodásban a kölcsönösség imperatívusza. Ez lenne a úgynevezett civil társadalom alapja. Bocsánat, csak még van szakon, én elfogtam mondani, hogy mélységes tiszteletem a fordítónak és a lektoroknak, ez egy nagyon komoly és nagy munka, ami nagyon nagy tiszteletet és megbecsülést érdemel, és rendkívül könnyen megérhető. Hát igen, akit érdekel mondjuk amiről most pont nem beszélünk, vagy csak érintőlegesen a liberalizmus története és az kultúra irányzatai, hát itt olyan komoly apparátussal van ez kibontva, hogy ez egyébként a szerzők már írtak erről. Tehát nekik ez megvan régebben dolgoztak, nem most kezdték aztán. Ez nem a tiszteletkörnek a része, de valóban én is tulajdonképpen szerettem volna külön kitérni arra, hogy a könyv maga nagyon jelentős, és a fordítói teljesítmény pedig kiváló, és ez egy minden szempontból rengeteg olyan információt tartalmazó könyv, amely azokat is segíti, akik tökéletesen nem a neoliberalizmus lényegét kívánják megismerni, hanem lényegében a liberalizmus történetének egy sajátos értelmezése
nagyon sok adattal, lábjegyzettel és bibliográfiai hivatkozással kiegészítve szerepel. Én azt szeretném kidomborítani, hogy ami most elhangzott és nagyon fontos mozzanatok hangzottak el, egyrészt, amit a Tőkécki Laci mondott az állam, illetve a közösség problémáról, másrészt, amit az előtt is fejtegettél, és amit én úgy sumáznék, hogy itt tulajdonképpen a racionalizmusnak egy revíziója történik ugye a neoliberális gondolkodásban, mert a racionalizmusból a közösségi elem ki van mosva, és lényegében egy individuális racionalizmus az, ami a neoliberalizmus gondolkodásában a központi szerepet játszott. Tehát minden az egyén szempontjából nézendő, ha egy nagyon durva és egészen szélsőséges példával akarnám megvilágítani az ellentétet, akkor azt mondanám, hogy ez a fajta gondolkodásmód a dzsungelharcnak a problématikájával foglalkozik, vagyis az, hogy minden élőlény mindegyikkel hadakozik, és megpróbál talpon maradni, úgyhogy akár a másikat fölfalja. Lényegében ez a gondolatkör, nagyon durván. A másik szélsőség pedig az, amelyik mondjuk egy hangyatársadalmat lát maga előtt, ahol a hangyák lényegében különböző módon kódolva központi parancsokat hajtanak végre, és mindkészen az egyént teljesen feloldó és az egyén jelentőségét megszüntető szélsőséges kollektivizmus jelenítenek meg. Tehát tulajdonképpen ez az a két pólus, ami között himbálódzik ez a vita, ami a neoliberalizmussal folyik, és a neoliberalizmus lényegében az egyéni, individuális racionalizmus talaján állva fogalmazza meg azokat a véleményeit és állításait, amelyek, hogy mondjam, már a 90-es évektől kezdve rendkívül éles politikai típusú elutasításban részesültek, csak Pierre Bourdieu-nek a nevét említeném, aki lényegében ezeket a 90-es évek végén már megfogalmazta azokat a politikai típusú észrevételeket és nagyon erős kritikákat, amelyek nagyon hamar egyébként a nemzetközi közbeszédben igen erős, hogy mondjam, toposzokká váltak, illetve a neoliberalizmus elutasításában nagyon jelentős szerepet játszottak, és amelyeket én most nem sorolnék föl, bár nagyon sok olyan érdekes és kritikai észrevétel van, amelyek hozzásegítenek a kritika megfogalmazásához, de egyet feltétlenül szeretnék éppen azért, mert mind a kettőtök mondani valójához kapcsolódik, és ez pedig az, hogy tulajdonképpen ez egy olyan elmélet, vagy egy olyan elméleti keretek között zajló gondolkodás, amely teljesen kiiktatja magából a társadalom problémáját, amelyet döntően egy közösségi problémaként fogunk fel, és másrészt a történelemnek a problémáját. Tehát egy olyan világban, amelyet a neoliberalizmus sugall, abban tulajdonképpen nincs helye semmiféle közösségi gondolatnak, és ezért próbáltam pedzelni a civil társadalomnak a gondját az elején, és másrészt nincs természetesen szerepe a múltnak sem, hiszen mind a kettő lényegében egy közösségi tevékenységnek, vagy a része. És az igazi árulkodó mozzanat éppen ezért az a konfliktus, amely a klasszikus liberalizmus és a neoliberalizmus között van, és a könyvből ez abszolút világosan kiderül, hogy tulajdonképpen a klasszikus liberalizmusban még jelen volt a közerény és a közjó problémája. Tehát az, hogy valamilyen fajta, hogy a szabadság azért az mindig valamilyen fajta közösségi
tevékenységhez kapcsolódik, és ennek következtében meg kell mondani, hogy mi az a jó és mi a rossz a közösség szempontjából. Ez a klasszikus liberalizmusban teljes mértékben jelen van. De a neoliberalizmus pont ezen a ponton, tehát éppen ezen a ponton igyekszik szakítani, és teljes egészében elhatárolódni ettől a gondolkodásmódtól, és ismétlem ez az oka annak, hogy nem tud mit kezdeni se a társadalmival, sem a gazdaság társadalmi vonatkozásaival, sem pedig az, hogy mi a múltja ilyen értelemben annak a világnak, amiben élünk. Hát ugye, mikor a 20-as években kialakult az, amit neoliberalizmusnak nevezünk, akkor szemben állt a nagy kollektivista irányzatokkal, tehát, és érezhették úgy a rákövetkező évtizedekben, vagy éppen azon a 38-as találkozón, ahol tulajdonképpen ez irányzattá formálódott, bár a háború megakasztotta a dolgot, de onnan nőtt ki, ugye a Walter Lippmann féle konferencián, amiről szó is van a könyvben, tehát abban az időben úgy érezhették magukat azok az emberek, akik a neoliberalizmust képviselték, hogy egyedül vannak a mérhetetlen hatalommal, kollektivizmus a nácival, meg a szovjettel szemben, ez a kettő csak össze, egyedül van. Különösen ugye az osztrák és a német iskola, ugye amelyek itt szerepel. Na most én még 3 olyan fogalmat említenék, amelyik fontos. Itt a Róna professzor által említett kölcsönösség mellett, mert a modern társadalmakban és a modern politikai küzdelmekben szolidaritás néven fut, és nem véletlenül az érdekképviseletekhez és egyebekhez kötődik, és nem véletlenül az érdekképviseletek felszámolása, illetve azoknak a befolyás csökkentése, és Secser asszonyéknál hihetetlen fontos szerepet játszott, éppen azért, mert túlzásba ment ugye a kollektivizmus, de hát ez egy másik kérdés. Na most itt, ami ebből következik, tudják, itt nagyon sokszor vita van, hogy a modern pénzgazdálkodás, meg a másik fontos dolog, a termelés, a pénz megjelenése, és ugye nem véletlen, a középkori katolikus egyház tilalmazta a kamatszedést, ugye, mert ugye az uzsora, és az uzsora pedig a 7 főbűn egyike. Ugye, és nem véletlenül, annak idején nekünk még az egyetemen úgy tanították, hogy hát Calvin azért volt nagyon haladó ember, mert engedélyezte a kamatszedést. Csak egy valamit nem mondtak meg, ugye, amit én hát a saját nevelésemből következően persze tudtam, hogy Calvin azt mondta, hogy maximum 5% lehet a kamat. Több nem, mert különben, ugye ha többet szed be valaki, akkor a pénzt megforgató embernek semmilyen nem marad, semmi haszna nem marad, sőt, ugye, és ez volt az egyik konfliktus forrás Calvin és a Genfi nagypolgárság között, hogy Calvin még azt is mondta, hogy az 5% kamatból meg 2%-ot karitativitásra kellene felhasználni. Na most hát ez azért már kiütötte a biztosítékot egyeseknél, tehát itt teljességgel nyilvánvaló, ugye, hogy az, amiről az előbb beszéltünk, és egy kicsit visszakapcsolnám a dolgot, hogy az érték és az érdek összefüggésében a hagyományos társadalmak hosszú ideig nem tűrték az érték által nem korlátozott, korlátlan érdekérvényesítést, és az a neoliberalizmusban megszületik. És tulajdonképpen ez az igazi probléma, azzal együtt, hogy valami felszabadul. Hogy az értékteremtő tevékenység, amely egyszerűen a társadalom többségének a megélhetési alapját jelenti, az elszakadjon attól, hogy spekuláció. De most ebben nem mennék bele, mert akkor ugye sokan, hogy is mondjam, ilyen antikapitalistának is minősíthetnének, holott én úgy gondolom, hogy a kapitalizmus pontosabban, hogyha, mert itt a másik központi dolog, csak ebben most nem mennék bele, ugye nem véletlen, hogy az első részben, hát azért a dolgok alapjában még a tulajdon körül forognak, hogy mi is a tulajdon, hogy jön létre, mi a szerepe. És ugye itt ez máig tulajdonképpen, főleg a kommunizmus után, ez egy nagyon komoly kérdés. A tulajdon szerintem nélkülözhetetlen emberi motivációs rendszer, amelyet ha kiiktatnak, abból egyszerűen tragédia következik. De nem szentség és nem olyan, amelyet, hogy is mondjam, korlátlanul szabadjára lehetne engedni. Tehát itt megint olyan kérdések vetődnek fel, amelyet a modern társadalmak éppen az érdekképviseleti tevékenységek, az értékvilág, a legkülönbözőbb világnézeti elképzelések miatt legitimnek gondolták, hogy lehet korlátozni az érdeket,
lehet szabályozni a tulajdonjogot, stb. És ez az, amelyik egyszerűen lassan